Kedves nézőink, ma holnap címmel Nagy Bandó András monológiát látták. Készítették Bánk Iván, Blázi András, Bogdán László, Dóka Csaba, Ducsai Gábor, Farkas Ferenc, Kalbert Erzsébet, Lukin Ágnes, Mónus Lajos, Murányi István, Szalai András, Tasnádi Ferenc, Urbanics Lajos és Zelencsuk György. A jövő héten szombaton egy 4 részes sorozat indul az egyes programon. Címe, ha mi egyszer kinyitjuk a szánkat. Most ebből következik egy rövid előzetes. Vészelte át. Micsodát? Hát a háborút, az ostromot. Miféle ostromot? Hát az emberem, maga viccel az ilyesmivel. Ez csak ugyan valami háború volt. Mindez annyira tragikus volt, hogy már sírni se lehetett rajta, tehát nevetni kellett. És akkor jöttek az igazán mély emberi gondolkodók, a humoristák, hogy ismét mosolyt varázsoljanak a sokat szenvedett emberek arcára. Hát mit szólsz hozzá, kérlek, Alásan, hogy most már végérvényesen kijön ez a rendelet, de hogy is hívják a ügyében, mármint ez a közmunka dolog, márhogy mindenkinek részt kell vennie az újjáépítésben, kérlek. Hát igen, kérlek, nagyon helyes. Elvégre ez a szegény ország, hát mégsem épülhet fel, csak úgy magától. Hogy Pirike lopja a szappant? De én ilyet soha! Meg azt is, hogy sosem mosakszik? Látja, Piri! Piri össze-vissza beszél, hát ha nem mosakszik, mert nem mosakszik, hát mi az Istennek lopta a szappant ide? Virág László író vagyok. Boc Péter, dalfelelős. Pacak. Mit? Hogy tetszett érteni? Mire? Vacak. A darabjára értettem. Kispolgári gics, csökevény, szemét, gané, rongy, piszok, dögvész. Hatos! Hé! Hey! Mit morzsázik ott? Hatos arccal! Lehet menni. Menjen a felsájáért! Igenis, kérem szépen. Hová? Vesző, hová? A Szépművészeti Múzeumban, hová? Konyhába! Szóval ezen a hírekezleten, én szóltam, jó, lehordtam a főnökömet. A köpéssel tessék majd vigyázni, nehogy esetleg saját magát. Ha mi egyszer kinyitjuk a szánkat, tehát 4 részes sorozat, fejezetek a közelmúlt humorából. Az első részt a jövő héten szombaton 20 óra 5 perctől láthatjuk az egyes programon. Most pedig régi slágerek következnek 3x10 percben. Először a Bergendi Szalonzenekar játszik.